This task a grueling one. Hope to find some diamonds tonight. Night, night, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound. Turn around and look up. Hello, sziasztok, én Killer Hurka vagyok, és itt van velünk Csibefasírt. Hello. Ma egy tutoriált fogunk nektek bemutatni, hogy hogyan éljetek túl, vagy készüljetek fel az első éjszakára. Na, te szedjél fát. Ja, az esetleges laggokért és Csibefasírt, amikor halk, azért bocsánatot kérünk. Az igen. Első vidi. Ja, igen, első vidi meg Bandicam-mel vesszük, szóval az a jó a tehénban, hogy kapásból 3 húsit ad. Nem. Szóval nagyjából a játék arról szól, hogy te kivágsz fát, mert a fa az alap mindenhez, az mindig kell, a fa. És akkor ilyen szerszámokat kell csinálni, házat kell építeni. Szóval túl kell élni a Este vadon. jönnek mobok. Ja igen, a mobokról annyit, hogy vannak agresszív mobok és passzív mobok, szóval ez alatt azt értem, hogy van például egy állat, mondjuk egy tehén, az passzív mobnak számít, mivel nem támad meg. Például van egy mob, a pók, ami reggel nem támad meg, és reggel passzív mob, este meg agresszív mob.